Szerintem nem okos dolog anyagi javakért mutogatnod a puncidat. Kockáztattam meg, mire Kamilla csak legyintett. Most is ott ült előttem, kissé előrehajolva a széken, azokban az ultraelegáns ruháiban. Alig lehetett 5-6 évvel idősebb nálam. Tutira menő volt. Még tutibb, hogy rohadt jól csókolhatott. Tessék, a karrierem döntő pillanatában ilyenek jártak az eszemben. Hogyan öltözik, hogyan csókol. Egy hülye picsa vagyok. Állapítottam meg. Varga egy pillanatra elkapta a tekintetem, és összemosolyogtunk. Olyan volt, mint a regényekben, amikor a hősnő sok-sok évtized után is azt emlegeti, hogy az a pár másodperc volt az első meghittség közte, és élete szerelme között. Hát széttrollkodja a hajó a felolvasásunkat. Kezdjük újra. Traktor! Hogy ez a pár másodperc volt az első meghittség közte, és élete szerelme között. Persze ez erős túlzás lett volna, mármint a meghittség és az életem szerelme is. Minden esetre volt valami szikra, egyfajta vonzalom és bajtársiasság. Amolyan most azonnal akarlak, de aztán el is veszlek feleségül, mert annyira jó veled típusú vonzalom. Ami persze szinte biztos, hogy csak az én fejemben létezett. Minden esetre egy rövid időre elhitettem magammal, hogy nagyon is kellek ennek a férfinak.